Első Zsoltár. Boldog ember az, aki nem jár a bűnösök tanácsa szerint. Nem áll a vétkesek útjára, és nem ül a csúfolódók székére, hanem az Úr törvényében gyönyörködik. És az ő törvényéről emlékezik éjjel. Olyan lesz, mint a folyóvíz mellé ültetett fa, amely idejében megtermi gyümölcsét, és nem hervad el a magját. Minden sikerül, amit tesz. Nem így járnak a bűnösök, hanem úgy, mint a polyva, amelyet szétszór a szél. Ezért nem állhatnak meg a bűnösök az ítélet idején, és a vétkesek az igazak közösségében. Mert ismeri az Úr az igazak útját, a bűnösök útja pedig semmire visz. 8. Zsoltár. A karmesternek a szülőtaposok kezdetű ének dallamára, Dávid Zsoltár. Ó Urunk, mi Urunk, mi felséges a te neved az egész földön. Az égen is megmutattad fenségedet, gyermekek és csecsemők szája által is épített hatalmadat ellenfeleiddel szemben, hogy elnémítsd az ellenséget és a hosszú álmot. Ha látom az eget, kezed alkotását, a holdat és a csillagokat, amelyeket ráhelyeztél, micsoda a halandó mondom, hogy törődsz vele, és az ember fia, hogy gondod van rá. Kevéssel tetted őt kisebbé Istennél. Dicsőséggel és méltósággal koronáztad meg. Úrrá tetted kezed alkotásain, mindent a lába alá vetettél, a juhokat és a marhákat mind. Még a mezei vadakat is, az ég vadarait, a tenger halait, amelyek a tenger ösvényei járnak. Ó Urunk, mi Urunk, mély felséges a te neved az egész földön. Tizenhatodik.